végig. Mérges. Valami nagy viccet viszi. Elég volna ennyi. De azt honnan tudod, hogy menjen? Hát még nem tisztít el. Majd a burok jön, majd meg az a kész életén, benne lesznek a maradék évek, és a dögzsénóra csak az egy oldal. De úgy néz ki, hogy lefélve egy oldalról kettő. Mert azért furcsa van, hogy most még benne még 8. Már azért kicsit súlyba is. Milyen ez már 8? Aha. Mennyi ez 8 darab? 8. Tudod, hogy ez nem megtudsz. Ezt a dönt. Kicsit bantod, de olyan szint, hogy... Be kell menni majd egyébként szúnyogálót lenni. Kóba. Szép fölfele húzni. Nem kell, persze egyet az állatformásról, amivel kipermetezek. Kipermetezek? És akkor olyan 3-4 naponta kifőtt. Hát láttam, hogy van egy hibája. Tehát az begyógyul. Egy ilyen ólyagszerű, hát lehet, hogy begyógyul, fel kéne neki száradni. Nem keresni, az itt lemegyünk. Meg itt is őt van, a gerendánál is van egy azt is meg kell csinálni. Bizony meg kell átadni. Az bizony kiesik rajta azt. Nem szó nincs. Ez van meg ott hátul, a szolgálom. És ha betömöd, hogy jó erőszámával eszik. Hát, de ott a felkérőt elkezd matadni, hát be kell szólni úgy, látod. Majd oda szögesz valami. Most még lesz valami. Az anyja, ennek a nagy bocsának, mennyit fia? 10? Először 12 vagy 13-at, már nem tudom. Ennek a bocsának. Az anyja 13-at fia. 9. Mindig ilyen, hogy tudod. Most ezért nem tudnád csinálni ki. Persze. Nem jó neki. Mitől legyen teje? Rántott meg és kezdnek ki oda, hogy az neki a kívül most már lehet is menteni. Az babus, ugye? Nem. Írgonykodott. Jó, azt tudsz levágni. Az első kérdést kinyomta, azt hittem elváltozok, nem tudtam, mit kell csinálni. Akkor megiszem valamit, igen?
Ó, másik volt. De igazából nem volt ennek, mert rutinősen repézoltam. Mire hazamentem, már sokkal megjelent. De meg volt az egy-kettő, hogy nincs ennyi probléma. Igyen a lábhoz, kigyött, jó. Most nincs idő. Ugyanúgy ellátom, mint egy állatról. Igen? Póknál időm rengetegszer. Ez most képed, de nem? Még nem szívja vissza magába a jel. A gyerek. Az első kettőnek letéptem. Foly. Ha lehet úgy, hogy kivihetik a malac egyedet, akkor teljesen szépen szabad el. Nem anyád, ez a kockás nem. Ott van anyád. Tudjuk. De nem annyira harcban lesz. Nem még kicsit száradban, a többi ha inkább majd ők erősebbek. Csak menjed a négy. Egyet ide. Egy csöppet menjek ki, mondjuk, hogy már lábommal nem érzek. Amikor valahol kezdődtek a szerepét.